Szóval most ezt az autót fogom vezetni, aminek a motorháztetője nagyjából az állammal van egy magasságban, a teteje meg valahol sokkal följebb. Egyébként ez a főnök autója, és elég sűrűn szoktam mostanában vezetgetni. Szép nagy, ott vannak benne a üzemanyagtankok, amiket feltöltöttem, és akkor indulásra fel. Nagyjából egy 1 kilométeres szakaszon fogok most vezetgetni vele. És már a motor is indult. Bentről tök csöndes. Rakjuk rückverzbe és reverse-be. És mehetünk is hátrafele. És most rakjuk egyesbe, vagyis drive-ba. Aztán mehetünk is a világgá. Basszus, majdnem neki mentem valaminek. Szépen vissza reverse-be. És tartsunk többet. És most drive. Így is van. És most elindultunk. És ott jön a srác, akit most éppen elengedünk. Elférsz, gyerek? Jó van, elfér. Az út hasonlóan jó, mint Magyarországon, vagy mint például az én saját utcácskámban. És az itt Amerika, és pontosan olyan murvával csinálták meg az utat, mint otthon. A csipogó hang azt jelzi, hogy a biztonság jövőben nincsen bekapcsolva, de ez engem abszolút nem érdekel, indexeljünk egyet, mert ez innentől kezdve már egy forgalmasabb út, de azért mindig nem annyira forgalmas. És most élvezzük a vezetést. És most picit elrejtem a kamerát, hogy a biztonságiak ne lássák, hogy itt kamerát fogok vezetés közben. És kiindexelünk a főútra. És már kint is vagyunk a főúton. Innentől kezdve egy tényleg forgalmas közút, vagyis hát nem annyira forgalmas, de mindenképpen közút. És vezetünk keményen és gyorsan, nem tudom mennyivel, 40 mérfölddel, ami kb. Olyan 70 km/h. És jön az emelkedő, kocsi meg se érzi. Isteni! Imádom ezt az autót vezetni, komolyan mondom, hogy az amerikai kocsik. Egész életemben arra vágytam, hogy egy ilyen Ford pick-upot vezessek. Pár év ezelőtt láttam Magyarországon, és azóta teljesen oda vagyok éltük. Bocs, hogy ilyen sokat dumálok. Na, aztán most leállítom a videót. Viszlát mindenki!